És csak Zeuszka. Ez mi? Szerintem nem érdekli. Ott a Windy. Őt se érdekli. Na mi van, szívem? Masni. Masni, ami megy oda föl, kis ajándékdoboz sztájlba. Ez itt egy kukázsák, amit így rákötöttem ide, meg ide. Ezt meg egy kis piros dolgokkal erősítettem. És meg kell nézni távolról milyen. Most igazítani kéne, az a helyzet. Így szebben látszódjon valahogy. Talán így. Itt laposabb legyen. Na, esetleg. Hát így azért most már valamennyivel jó. Még nem a legjobb, majd még lehet igazítok rajta. Szép ló. Szittam be neki. Beszalmáztam. Na, mit jössz ehhez? Az interjú? Ja, ez a... Ott a Windy. Jöci! Hát nem bír magával. Na, Mizu? Igen, jó. Na, kicsikét átvettem a Windykét. Meddig ügetget. Szépen szépségem. Telügetget. Majd ezután fogunk még itt dekorálgatni. Na, ezért aztán megtisztíthattuk. Ugyanolyan retkes lett. Hanem még retkesebb. Hát még ilyet. Na, mi van? Büszke vagy magadra? Azt ott, oda fentre gondoltam, hogy azért még se ázzom meg annyira. Bár ott kint szerintem lefúrna a szem, meg ilyenek. Úgyhogy ja. De sikeresen beütöttem a szöget. Ez remélhetőleg majd elég erős lesz. Na, igen van. Milyen hangja van, csikorog. Ugye? Kicsit kisöprögetek. Darabokat tettem bele, bár nem tudom, szépen még így is fogom öregetni. Hogy ebben mit teszek, ez már nagyon jó kérdés, még egy fadarabon. Ezt elrakom, megnézem, hogy valami csutakolós tudszom, azt túl. Pedig azt szerintem nem fújja el a szél. Majd te. Nem ér össze sehogy sem. Csutakolós dobozzal szenvedettem az etetőssel. Találtam 2 sarkantyút, meg egy fésült. Szíja egyértelműen elég retkes.
Zeus! Ne edd meg a szalmát, életem! Nem lesz min aludnod! Bizony, nem lesz min aludnod, szívem! Az alvásra van, nem evésre. És újra hasonlítanak. Jaj, miért jött szét az oldala? Írd már ki, légy szíves. Egy hónapot kéne kibírnod, Bari. Egy hónap. Jó. Ezt az oldalt fogjuk eltakarni valahogy. És akkor csináltam még egy ilyen kis ajándékdobozszerűt. És nem nagyon cukik. És meg egy kis kutya. Nyugi már. Ilyen. A cukorka formát kéne. Megcsinálni. Oda. És nem látod veszni. Várjon meg egy csomózi. Mondom én. Sokszor. Ne csúszz. Ne. Kötődj meg. Azaz. Jó szorosra. Elszakadtam. Jó. Oké, akkor kezdhetem el erről. Ez nagyon cuki. Nem mondom, hogy én vagyok. Akkor egy csomó. Megvan. Semmerünk. Még egy. Meghúzom akkor, nem túlságosan. És elkezdtem ezt savarni, azt nem mindenségét. Ezt meg fogom így fogom. Jaj, ne, eldobtam véletlenül. Ja, akkor csak így becsavarom. Én a betűre csinálni, én nem hoppá, mindegy. Ott vettem át, meghajlítottam. A haját elnevetetni. Jó, akkor viccét szeszedem vele. Jó, jövünk húzom. Így megyünk akkor. Oda fekadom neki, kicsit így. Nem benzin. Most így. Én már tudom. Jó, ezt elásomolom. Nem mondom az ügyességet. És kicsikét ez a jeltúgó tetejét is megvagrasom. Ilyen kis szép legyen. Ezt is mutatok. Jó. Jó, szerintem nem készítek meg minden. Vindike? Jaj, az ollóm. Tessék itt a maradék. Szia, Zeus. Mizu van. Eszik a Vindike is. Fődekorációs színe.